Köszönti Önöket a VS Teleshop. Ma pár univerzális dolgot fogunk bemutatni, ott még úgy az utcán, de kiasztalni lehet. Bemutatjuk Önöknek a Pro V 210 késeket és az univerzális ollót, majd a Turmix feltétet, a robosétet. Itt vannak ezek az ételek, és itt vannak a kések. Kérem, foglaljon helyet az operatőr. Most bemutatom nagyszerű Pro V késeket. Nagyon jól vág. Látják? Itt vannak ezek a szögek. Bárki el tudna vágni egyet vagy kettőt. De én többet is el tudok. 3, sokkal többet a 2-nél. 3 elbírok vele vágni. Egész nap szögeket vágni csupán szórakozásból. De ez még nem minden. Itt van ez a steak kés. Tökéletesen megfogható vele az étel, és föl is emelhető, ha minden igaz. Most itt az a szép aranybarnára megsütött steak. Alányulunk szépen. És már föl is emelhető. És semmilyen vész esetén. Ó, ezt nem hiszem el, mutasd csak még egyszer! Íme, itt van ez a nagyszerű steakkés, amely az aranybarnára sütött steaket. Tényleg! Hát az én késem erre nem képes. Mindig mellé szúrok, Nyugodj meg, Horst! Még nem mutattunk be mindent a kedves nézőknek. Most bemutatjuk ezt a nagyszerű... És most pedig a reklám következik, kedves nézők!